polgári törvénykönyv szerint épértelmű ember nem állhat gondnokság alatt. Gábor Tamás bár épértelmű, 18 éves kora óta mégis gondnokság alatt áll, kizárólag azért, mert beszédképtelen. Tamásnak egy korai idegrendszeri károsodás következtében érintett a mozgása. Azok a károsodások, amelyek előidézték a mozgáskorlátozottságát, a beszédszerveket is érintik. Tamás nem járhatott hagyományos módon iskolába, így nem ismerkedhetett meg azokkal az alternatív kommunikációs eszközökkel, amelyek a beszédét helyettesíthették volna. A MEOS projektjében megismerkedett egy tableten futó kommunikációs alkalmazással, ahol a beépített szintetizátor segítségével képes volt hangosan, mindenki számára érthetően kommunikálni. A kommunikációs szoftver nagy segítséget nyújt abban, hogy a családomon kívül másokkal is megértessem magam. A napjaim nagy részét a tablet előtt töltöm, azon szerzem be a külvilággal kapcsolatos infókat, és így tudok a barátaimmal is beszélgetni. A Mozgáskorlátozottak Egyesületeinek Országos Szövetsége azt szeretné elérni, hogy épértelmű mozgáskorlátozott emberek pusztán mozgáskorlátozottságuk miatt ne állhassanak gondnokság alatt. Ehhez azonban a hangzóbeszédre képtelen emberek számára meg kell teremteni arra a lehetőséget, hogy hozzájussanak azokhoz az eszközökhöz, amelyek a beszédüket pótolják. Az állam nem biztosítja ennek a funkciónak a pótlásához szükséges eszközt. A tablethez, a kommunikációs szoftverhez és a fejpálcához a MEOS korlátok nélkül projektjének keretei között jutott hozzá. Miután megtapasztalta, hogy ezekkel az eszközökkel lehetségessé válik számára az, hogy a külvilággal is, ne csak a családtagjaival tudjon kommunikálni, kezdeményezte, hogy a bíróság szüntesse meg a gondnokság alá helyezését. A perben a MEOS képviselte Tamást, a bíróság meghallgatta őt a tárgyaláson, és Tamás az eszközei segítségével meggyőzte arról a bíróságot, hogy képes önállóan döntéseket hozni, és nem indokolt a gondnokság fenntartása. A tablet, a kommunikációs szoftver és a fejpálca segítségével be tudtam bizonyítani, hogy értelmes vagyok és képes vagyok önállóan dönteni a dolgaimról, ezért a bíróság megszüntette a gondnokságot. Azt is kiemeli az ítélet, hogy a beszédre való képtelensége, illetve az írásra, aláírásra való képtelensége az általa megkapott informatikai eszközök, számítógépes programok használatával megszűnt. Amikor meghallottam az ítéletet, káprázatos jó érzés fogott el, és elégedettséget éreztem. Ezek az eszközök nélkülözhetetlenek az életemből. Ha nincsenek ezek az eszközök, Tamás még mindig gondnokság alatt állna. Egy kommunikációban súlyosan akadályozott ember számára az, hogy képes legyen kapcsolatot teremteni a környezetével, hogy ne elszigetelten éljen, hanem hogy valóban részese legyen a társadalomnak, és azt, hogy az életével kapcsolatos legalapvetőbb döntéseket meg tudja hozni, ezek nélkül az alternatív, a kommunikációt támogató eszközök nélkül elképzelhetetlen. Fontos, hogy Magyarországon minden érintett gyermek és felnőtt számára elérhetővé, államilag támogatottá váljanak ezek az eszközök. Szeretek a Balatonparton télen sétálni, ott jó meditálni. Nyáron jó nézni a csinos hölgyeket és bulizni. Kondizok a játszótéren.